maradt a 8,4. Szabó Zsófia következik. Az ő lova neve is Carmen, ez egy másik Carmen, Fejér-ló 2000 Kft. Színeiben. Készülnek Kaska Zoltán, Takács Ádám, vagy Garai Richárd. Hanem csak egy lyuk van. Beleerőltették a szelepet, és ez kiszakad a szelep. Abban most nem csináljuk egy másikat. Akkor így megtűnt. Hogy ne csináljuk? Nem fogunk bele amúgy vagy. Szabó Zsófiát láttuk Ádám 8 piráti pont, levonos nincs maradt a 8. Kaska Zoltán következik. Kezdőlovasak versenyszámának eredmény hirdetésére kerül sor. A versenyszám győztese Szabó Tutti, Carmen Fortuna Lovasklub színeiben 8,4 piráti pontot kapott a fiatal hölgy. Díjat átadja Molnár Barnabás, versenyigazgató Szalagoz Szadekné Papi Éva, versenybírónő. Második lett a versenyben Szabó Zsófia Carmennel, ez egy másik Carmen, Fejér-ló 2000 Kft. Kezdőlovasa 8 bírálati ponttal. Harmadik lett a versenyben Máriás Sára, Sumákkal, Debreceni Lovas Akadémia színeiben. Egész 9 piráti pontot kapott a lovas.